Na, szevasz apa! Megyünk, lekapunk egy jó fürtszőlőt, de még lehet, hogy kettőt is, igaz? Melyik fajtából? Na, lássuk. Jó meg van terhelve az a tőke. Erről már ettünk, igaz? Igen. Hát ez egy 1,5 kiló biztos van az a fűt. Még lehet, hogy a kettőt is rója. Én ezt nem is veszem, köszönöm szépen. Hát szerintem ebből nem kell kettővel levenni. Ez két ember megeszi, úgyhogy egy hétig jól lakott vele. Na, köszönjük szépen. Hello! Hány kiló? Ezt Alma tudja leolvasni, de ez több mint 2 kiló lesz. Igen, kettő fél. Nem, 2